ahol a néha sietősen rohanó, de jobbára békésen csordogáló zagyva tiszta vize találkozik a Tisza méltóság teljesen hömpölygő szőke habjaival, bizony könnyű elidőzni és elfelejteni gondjainkat. A természet csodája és az ember alkotó ereje egy évezreddel ezelőtt itt várost és közösséget teremtett. Közösséget, mely a mai napig féltön vigyázza értékeit, és mindent megtesz azért, hogy a Tisza fővárosában mindenki otthon érezze magát. Mert mitől is lesz otthonunká egy város? Kell például egy jó iskola, ahol megismerhetjük a nagyvilágot, ahol felkészülhetünk a felnőtt élet kihívásaira. De kellenek a barátok is, akikkel szebbé lehet tenni a hétköznapokat, akikkel megoszthatjuk titkainkat. Ám mindez mit sem ér, ha nem lehetünk önmagunk. Így mindig legyen egy tér, ahol szárnyalhat a tehetségünk, ahol nincs akadály, amit át ne ugranánk. De fontos az is, hogy legyen egy kedvenc helyünk, ahonnan a legszebben hallhatjuk az életet adó folyó csobogását. Ahonnan sokkal szebb a világ, és csak nekünk dalolja énekét a madár. Ott, ahol a természet közelsége kézzel fogható, és egyé válhatunk a bennünket körülvevő varázslatos világgal. Persze kellenek a terek, a parkok és a hidak, ahol egyszerűen jó lenni. Ahol az első barátságok, az első szerelmek születnek, és ahová nap mint nap visszatérhetünk. Kell, hogy a városunkban biztonságban legyünk, mert gondos kezek, jó emberek vigyáznak ránk. Ahol mindig vár valami különleges program, egy varázslatos dallam, netán egy remek színdarab. A mi otthonunk legyen érdekes, különleges, legyenek csodái, amiket örömmel mutatunk meg másoknak. Ahol nyitottak az ajtók, és szeretettel várnak bennünket egy hamisítatlan tiszai halászlére, egy különlegesen finom süteményre, vagy egy felejthetetlen vacsorára. A hangulatos teraszokon aztán megvitathatjuk az élet nagy dolgait, úgy, ahogyan azt csak egymás között tudjuk. A mi városunkban legyenek fontosak a fiatalok, mert bennük látják a jövőt, de figyeljenek szüleinkre és nagyszüleinkre is. A mi városunk legyen erős, sportos, legyen lételeme a mozgás. Egy ilyen városban nem csupán gyermekként, hanem felnőttként is jó élni. Mert ez a város az otthonunk lesz, ahová érdemes visszatérni, s mely tárkarokkal vár bennünket mindig. Szolnok, a mi városunk.